Kon-Tiki című dal. Ez a Kon-Tiki című dal. Az előző meg a Brahms magyar táncok volt. Megtaláltam a zenehelyben. Nyugodtan nem is a pingpong. Mit szerettél? Mit szerettél? Jó nagy flexinket a Robi. Robi! Mesélted már, hogy járt a fényképező? Ja, nem. Futás közben kiesett a fényképezője. Akkor átszólt. Csodálkozom is, hogy nem ment tönkre. Pattant kettőt, meg csúszott egy-két métert. Tényleg. Ez egy normális gépet. Felfotózom őket a számba. Gyereked nem ezt tudod? Ja, büszke apukák csinálják, akik helyetnek, hogy a gyerek szaros. Megfogod. Ha nem bírtad magad, akkor megjárni. Kátюша, az nem a tiéd. Gyorsan sterilizálunk egyet. Mert akkor itt bomolhatnak egyet ezen a nagyjátszót. Igen, az még hiányzik. Közben még nem esett a nyára. Ja, Andris! amúgy minden? Megvolt. Hát figyelj, biciklivel úgy összetörte magát, a hányfába vittük. Itt az állán lehet is még látni, hogy Szilas, nem tudom, hogy voltál Szilasi évmegállónál. Voltam ott, az a lejtő. Nagyon nagy lejtőn, és ott le akartak gurulni biciklivel. Júj. És Andris félúton fejre állt. Úgyhogy egyből szétnyílt az álla. Beszaladtunk vele kis tagsára. Ott is minden utca lejt, és úgy félek én, és hamarabb tanultak meg fékezni, mint menni. Mondtam, hogy gyerekek, amíg... Nincsen fék ezen a hülye futóbiciklin. Nincs fék a tieteken? Hát mert ugye ez ilyen pedál, meg semmi nincs rajta. Hát igen, de amilyenken van fék. Amilyenken van. Na mindegy. De nem szóval rossz ez a bringa, csak az hiányzik tényleg. És megindult, és ugye ahogy nem tudott megállni. Hát persze, lerakja a lábát, akkor még fölrúgta magát. Ja. Atya Isten. Hú, ez a bicikli. Ez lesz az zárókép.